Sziasztok gyerekek, ebben a videóban Fly Happy Bird-ot fogok játszani. 3 halálig fog menni a játék, és hogy ebből a 3-ból meg tudom megcsinálni az 5-öt. Hogy 5 csőn át tudok menni. Hát kezdjük is. Hányszor sikerül átmenjek 5-ször? Jó, az első sikeres volt. Na jó, nem. Elsőre 1. Másodikra 4. Az már jó. Lehet, hogy 5 lesz. Harmadikra 3. Az is jó. Bocsánat, ha nem beszélek, mert koncentrálok. Ez 7 lett. Negyedjére. Na és most jön az 5. 4. Hát ennyi is lett volna ez a videó, ha tetszett, kérlek nyomj rá egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra. Én Milán voltam. Sziasztok!